Zöldségellen vizsgálatát fogjuk elvégezni a következőkben. Akciófilmekben láthatjuk gyakran, hogy a talányos főszereplő mindenféle eszközből tud áramot előállítani, és tudja működtetni az óráját, a bombájának a gyújtó feszültségét, és hát elég sok mindenre használható. Nézzük meg, hogy mennyi ebben az igazság, és vajon mennyi feszültség állítható elő krumpli és fémlapok segítségével. Három darab krumpliba fémlapokat látunk elhelyezve. Különböző fémlapokat raktam ebbe a burgonyába. Ebben vas és cinklemez található, itt vas és rézlemez található, míg az utolsóban réz és cinklemez található. Ha egy mérőműszert rákapcsolunk, akkor meg tudjuk nézni, hogy milyen feszültséget sikerül előállítani a burgonya segítségével. Az első esetben a vas és a cinklemezen. Az így előállított feszültség az 0,41% volt. Hát ez kevés lenne ahhoz, hogy egy órát működtessen. Nézzük meg a következő elemmel mennyi feszültség állítható elő. Réz és vaslemez segítségével 0,29% volt feszültséget sikerült előállítanunk. Míg réz és cinklemez segítségével 0,83% volt feszültséget állítottunk elő. Lényege, hogy a két elemnek különböző a standard potenciája. Nyilvánvalóan, ahol a legnagyobb feszültséget mértünk, ott van a legnagyobb különbség a két fém standard potenciája között. Galván elemet állítottunk elő, mégpedig úgy, hogy a burgonya sejt nedveit használtuk ki ionvezetőként. És egyben ez volt az elválasztó az oxidációs és a redukciós tér között. Tehát, ha valaki feszültséget szeretne előállítani egy kihalt helyen, akkor vigyen magával olyan fémeket, amelyeknek lehetőleg nagy a standard potenciál különbsége, és hát gyümölcsök, zöldséget valószínűleg fog találni.